Július végén egyéni edzéstervek alapján kezdték el a felkészülést a Kölcsey játékosai, aztán már Hadovás István vezényletével kezdtek dolgozni a játékosok. Hétfőn bentlakásos edzőtáborba Gyulaházára utazott a keret, az edzőtábor végén pedig a hagyományos strandkézilabda tornáját rendezi meg a diákcsapat. Az elmúlt évekhez hasonlóan ezúttal is lesznek változások a csapatnál. Közel 30 fővel dolgozunk, a ifjúsági és a felnőtt csapatunk. Nyilván átfedések vannak, nagyon sokan az ifjúsági korú a versenyzőink közül játszanak már a felnőttbe is, mint ez köztudott a Kölcseiről. Sajnos lesz egy-két változás, ugyan most még itt van Katona Krisztina, de remek átlövőnk, nagy valószínűséggel egy fél évet ki fog hagyni, mert tanulmányi elfoglaltsága nem teszi lehetővé semmiképpen a közös munkát, de ez csak pár hónap vagy maximum egy fél év kihagyás lehet. Vitányi Anna Mária egészségügyi problémák miatt, most egy sajnos egy szív probléma miatt ki kell, hogy szálljon átmenetileg, és hát remélem, hogy Tilki Andi, aki most is itt van velünk, gyorsan fog gyógyulni, majd jövő héten veszik ki a műtött kezéből a rögzítő lemezeket, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy ő hamar gyógyul majd. A többiek helye közel megvannak, illetve 8-os egy-két újonc gyerek is csatlakozik majd a keretünkhöz. A Kölcsey díjese és Hadovás István neve egybefort az elmúlt 40 évben. A szakember elmondása szerint 4 évtized után is motiváltan várja az edzések kezdetét. Nagyon komolyan mondom, nagyon szívesen, nagy örömmel jövök minden edzésre. Egyrészt sikerült egy olyan légkört kialakítani, hogy a lányok is szívesen jönnek és igénylik a sok munkát. És egyfajta megújulás minden évben, hogy újjá kell építeni a csapatot, új kihívások vannak, és hát ez egy ember próbáló feladat, főleg így, hogy egyedül csinálom a felnőttet, junior, DS elnöki, technikai vezetői, menedzseri, és a többi minden szerepet, úgyhogy nagyon szép munka, és őszintén soha nem gondoltam arra, hogy abba hagyjam, és őszintén addig fogom csinálni, amíg örömet lelem a munkába, és egyelőre hál' Istennek ez így van. A Kölcsey a gyulaházi edzőtáborban 3 felkészülési meccset is játszik, emellett egy saját torna szervezésén is dolgozik Hadovás István. A bajnokság szeptember 17-én Tiszaújvárosban kezdődik a Kölcsey díjese számára.